Hölgyeim és Uraim! Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit a Szenton Hangszer Áruház idén záró hangszer bemutatóján. A mai esti workshopon egy nagyon nagyszerű hangszert fogunk bemutatni. Ez a Yamaha kísért automatikás szintetizátorok új zászlós hajója, a Tyros 5, amit itt látunk mögöttem. És hát ami egy nagyon nagy öröm a zenész társadalom számára, hogy végre már van 76 billentyűs változat is. Úgyhogy ennek különösebbképpen nagyon-nagyon örülünk. Nos, hát én nem szaporítanám a szót, hanem akkor idehívnám a művészünket, Neumann Balázs jazz és jazzzongorista és előadó művészt. Sok szeretettel köszöntjük, és hát akkor várjuk a nagyszerű dalot. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm én is, nagyon sok szeretettel köszöntöm mindannyiukat, és nagyon köszönjük, hogy türelmesen vártak ránk. Egy pici technikai akadálya volt ennek a demónak, de most úgy tűnik, hogy végre bemutathatom önöknek ezt a fantasztikus hangszert, a Tyros 5-öst. Hölgyeim és uraim, a Tyros 5-ös. És olyan csodálatos új tulajdonságokkal van tele, amiről nem is álmodtunk. Tényleg, amikor először bekapcsoltam a hangszert, akkor egy űrállomás fogadott, hiszen egy ilyen csodálatos, sötétebb szürke, egy ilyen titánium bevonattal van most már ellátva a hangszer. A NASA-val együtt úgy döntöttek a Yamaha munkatársak, hogy éghetetlenné és ütésre állóvá teszik. Viccelek ám csak, azért nem spaceship, még a Tyros 5-ös, viszont ez a csodálatos új szín fogadott, és ez gyönyörűséges. Amit feltétlenül tudnunk kell, hiszen nagyon vártuk is, ez az új audio stílusok. Az S950-es már tele volt ezekkel az audio stílusokkal, de most végre a Tyros 4-es, 5-ös mondom, a 4-esben még nem voltak audio stílusok, Tyros 5-ös, tel is tele van audio stílusokkal. Azoknak, akik esetleg még nem ismernék meg. Van közöttünk Tyros tulajdonos, muzsikus? Ott van egy. Milyen Tyrosa van az útban? Kettes. Hűha, az egy csodálatos hangszer volt. Aztán jött a 3-as, majd a 4-es, és most végre az 5-ös. Itt azért a 2-es után beülni az 5-ös elé, az nagyon nagy élmény lesz. Annak ellenére, hogy a 2-es is egy nagyon jó hangszer volt. Egy nagyon rövid áttekintést szeretnék önöknek mutatni a Tyros generációjáról. Elsőként kérem, hogy tekintsék meg a kis... Nem, ezt majd a legvégén. Megnézzük azt, hogy milyen volt a Tyros, ha már erről volt szó.
az elmúlt 10 évben. Egy komoly sztoria van a hangszernek, hiszen a Tyros 1-es kapott ilyen satellite speakereket, és színes lett a kijelzője. Ez a PSR sorozatok után egy nagy előrelépés volt. Itt van a mi kis Tyrosunk. Tyros 2-esben már teljesen új dizájnt kapott, ezekkel a picit kockás szélekkel. FSX keyboardot kapott ugye, és lett lehetőségünk felvenni azt, amit muzsikálunk audióban is, nem csak midiben. A Super Articulation Technicről pedig egy csomót fogunk beszélni később, de azt hiszem, hogy talán ez is ismerős lehet már. A Tyros 3-asban pedig ismét egy új külcsíny, de annál inkább a bell batch, hiszen slidereket kapott a hangszer, és így real-time tudtuk állítani az a kis beállításainkat. A Guitar NCT-ről majd a workshop után, az egy kicsit bonyolultabb vagy hosszabb. Lényeg az, hogy még élethűbben szóltak a hangszínek, és a Super Articulation 2-vel pedig igazán élethű lett. A Tyros 4-esben a Vocal Harmonizer újult meg, új DSP effektéket kapott, és természetesen itt van a flashboard, ami lehetővé teszi, hogy ne vesszen el az adatunk. Ez a Tyros sztoria, azt hiszem, hogy nem véletlen már a név sem. És most itt van végre a Tyros 5-ös, amelyik, ahogy mondta Verecki úr is, ez bizony 76 billentyűs verzióban is kapható, ami nagyon nagy élmény azoknak, akik zongoráznak vagy orgonálnak, de nagyon komoly hangszer lehet a komponisták számára is, hangszerelők számára. Szóval itt szólt egy MIDI file annak idején, illetve egy MIDI stílus. Egyébként én szerettem így a maga módján, de manapság már egy audio stílusban lévő dobonások, azok így szólnak. Hiszen Angliában, Londonban egész pontosan feldobolták ezeket a stílusokat, dobosok, és különböző spanyol és portugál emberkéket hívtak gitározni azért, hogy még élethűbb legyen. Power of Reality, ez a Tyros 5-ös jelmondata, nem véletlenül, hiszen valóság, hatalma tényleg. Azt kell, hogy mondjam, hogy nem olyan, mintha hallanánk a dobos dobolni, hanem tényleg az, hiszen wave file-ok szólnak, és audióban szól innentől kezdve a stílus. Ahogy ezt a Tyros 4-esbe is már megtehettem. Köszönöm. Best days of my life.
hiszen különböző 4-5 szólamú vokál harmonizer tehetek saját magamra, én lehetek saját magam vokalistája. Tehát így szólt, hölgyeim, és uram, egy MIDI stílus, elektronikus úton generálva, kis velocity-ket beállítva, az effekteket beállítva. Jól szólt ez, de manapság már így szól egy audio. És így 76 billentyű játszva, egészen elképesztő, hogy micsoda élethű. Power of Reality. Természetesen együtt játszhatok a Multipad kontrollerrel olyan audiofájlokkal, amik az 500 gigás Winchesteremen helyezkednek el, vagy éppen a belső memóriában, vagy egy pendrive-on. Én éppen pendrive-ról használom. Innentől kezdve bárkivel együtt tudok muzsikálni, hiszen itt van előttem a Multipad kontroller. Tehát ha az az 538 különböző stílus, ami most a Tyros 5-ösben van, 538 stílus. Ez azt jelenti, hogy 4 különböző variációval, az ugye 2200 különböző arrangban körülbelül. Tehát ez rengeteg. 2200 különböző megszólalás. És ezek még csak azok, amik a gép, tehát a magában a hangszerben vannak, ezekre még töltetek. Ha mégsem lenne elég, akkor a Multipad kontrollerbe természetesen betölthetem a kis mintáimat, gitározásaimat, énekszavaimat, vagy akár pedeket, grúvokat, vagy éppenséggel egy audiofájlt, ahogy én is teszem most. Nagyon-nagyon jó a Multipad kontrollál, hogy bármilyen kis effektet be tudok tenni, ha éppen nem volna taps itt Debrecenbe, bár ide nagyon-nagyon-nagyon szeretek jönni, hiszen itt lakik a feleségem nagymamája, és itt, ahogy minden workshopon elmondom, olyan töltött káposzta van, mint ami sehol az országban, de szerintem a világon sem. Tény, hogy ezek már megy is a groove, egy ilyen csodálatos külsőt kapott a hangszer, Hello, most már jó lesz, azt hiszem. Tehát egy gyönyörű új külsőt kapott a hangszer, lekerekített formái vannak, és ugyanúgy, ahogy a Tyros 3-asról, a Tyros 4-esre való váltásnál, a gondos és lelkiismeretes mérnök ulakott Japánban arra gondoltak, hogy a vásárlók igényeit veszik figyelembe akkor, amikor erről a sárga, zöld, ledes kijelzőről átváltottak a színtévesztő muzsikusok kedveért, már a Tyros 4-esben a piros-kék verzióra, hiszen a zöld-sárga az egy kicsit ilyen... Szóval nem tudták a zenészek, hogy most melyik színtévesztő muzsikusokról van szó, hogy melyik lámpa világít, vagy melyik villog éppen, zölden világít, vagy sárgán. Nem volt teljesen egyértelmű, ezért váltottak erre az űrállomás narancssárga-kék színre. És ez volt az oka annak is, hogy illetve ez motiválta a vásárlók igényei, a zenészek igényei, a Yamaha fejlesztőit, hogy például a demo gombot áttették ide jobb oldalra, hiszen az a vocal harmonizer fölött volt egy 2 mm-rel. Nem tudom, hogy találkoztak ezzel a problémával, megy a buli, hajnali 2 óra van a lagziban,
A gyanútlan zenész pedig szeretné a vokált bekapcsolni magának, és már is megszólal a demo, hangszer demója, hát csoda, hogy nem lincselték meg az úriembert, vagy éppen az egész zenekart. Hát elkerült most egy jó méterrel arrébb a demogomb, de nem csak ez a lényeg, hanem igazából a vásárlók igényei az ott mutatkozik meg, hogy nekem mondták egyébként már sokszor, hogy te öcseim, miért nem csináltok egy 88 billentyűsöt, legalább egy 73-asat. No, 76-osra gondolsz. 76-os, azt mondom én, legalább legyen már valami, mert ez a 61 billentyű, és szeretnék azért néha zongorázni is. Mondom, akkor most zongorázzál, parancsolj. Kérlek, szóltam a főnökeimnek, csináltak egy 76 billentyűs verziót. Ekkora különbség, ami igazából tudásban semmilyen különbség nincs a két hangszer között. Tömegben pedig 2 darab kilogramm, ha jól emlékszem. Így aztán még mindig a portable, azaz a hordozható kategóriában van a hangszer bőven. Ez a kedvenc fotóm róla. Gyönyörű, szép titánium borítással egy űrhajó van a kezünkben. És természetesen az új audio stílusokról van nekünk ilyen, ne. Van nekünk egy új Sheriff Reggae nevű stílusunk, amihez azt szoktam mondani, ha az asszony nincs otthon, akkor pár csodálatos éjszakát lehet tölteni a hangszeren, és amikor felkészültem a hangszerből, elsőként, hát azért játszottam a Mission Impossible-t, mert azt gondoltam tényleg, hogy egy lehetetlen küldetés lesz majd ezen a hangszeren kiigazodni, de gyakorlatilag teljesen ugyanúgy működik, mint a Tyros 4-es, csak nagyobb tudással, új tulajdonságokkal. Leültem a hangszerhez, és 2-3 csodálatos éjszakát töltöttünk együtt, hiszen ha nincs nő, nincs sírás, viszont ott van a Tyros 5. Gondoltam, hogy az első verzió után már hátha tapsolni fog a közönség, de legközelebb beteszem ehhez a stílushoz is. Bár azt hiszem nincs legközelebb, hiszen a Tyros 5-ös turnéja most véget ért, tehát ez egy ilyen csodálatos pillanat. Egyrészt egy picit szomorú vagyok, hogy több workshop most egyelőre nem lesz a Tyrosból, de ide jöttünk Debrecenbe, hogy megünnepeljük, hogy a Tyros immáron bevezetése került. November 11-én volt a weblaunch, és most önök is láthatják a hangszert, és nekünk ez egy pici, a hosszú hajtás után egy pici pihi. Ezért is volt a csúszás egyébként, nem? Viszont van új stílusunk, nagyon-nagyon szép tap dance swing. Ismerik ezt a tap dance szót, kifejezést? Ez bizony a steppelés. Én ugyan steppelni nem tudok, viszont a mérnök urak megint csak oda mentek egy csodálatos step táncoshoz, és a mikrofonokkal besamplingelték, fölvették az ő step táncolását. Van nekem 3 különböző hangszínem, hiszen nem csak dual módban 2 hangszínt rakhatok egymásra, hanem 3-at. Van egy ilyen hangszínem, hogy ismerik ez a picikátos hegedű és vonós szand. Ez is megújult, rengeteg új hangszín van. Gyakorlatilag most 1800 különböző hangszínről beszélünk. 1800. 1236 azt hiszem. Szoktak ilyenkor szólni, 1236-os, nem 1800. Igen, de vannak még azok a bizonyos XG hangszínek, amikkel együtt már 1800 hangszínk van, ami régen ide voltak nyomtatva a hangszínek, hogy 100 hangszínes, nekem 80 hangszínes hangszerem van, hát most már ezt az 1800-at nem lehet hova föl nyomtatni. Örül, ha az ember eltájékozódik bennük, hiszen annyi csodálatos bonus hangszín van, például ez a picikátó. You can hear it in my accent when I talk, and in my face. I'm a Hungarian man in Debrecen. Na mindegy, szóval, hogy valami ilyesmi. Van egy másik hangszínünk is, ez a csodálatos Glockenspiel, ami az új DSP effektekkel még szebben szól.
Ismerik azt a viccet, nem? Amikor leküldik a Harry Pottert, hogy ilyen, menjél már egy rágóért, hozz egy rágót, de mentolosat. De mentolosat? Ez lett volna vicc. Nem látták a filmet, ugye hála Istennek, én sem szerettem volna megnézni, de sajnos, sajnos én láttam. És van nekünk egy ilyen csodálatos új hárfa hangszínünk is, ilyen, hiszen rengeteg új klasszikus hangszerrel bővült a Tyrus 5-ösnek a minősége, az igazi, reális, élethű színei. First time was afraid. Nem fogok önöknek énekelni annyit. Egyszer-kétszer muszáj dalra fakadjak, mert olyan csodálatos a hangszer, hogy egész egyszer muszáj énekeljek, annak ellenére, hogy nem vagyok énekes sem. De ha ezt a három hangszint összekeverem, végre itt van a mi kis tap dance swing. Tapsolott a szélén. Ki az ott? Vérbeli muzsikus. Szia! Köszönöm szépen. Köszönöm a tapsot. Jane Kelly. Jane Kelly volt, ugye? Ki ezt énekelte annak idején? Szóval ezekkel az audio stílusokkal igazán eredeti és szóval igazi hangzásokat érhetünk elő. És nem csak a filmek világába, hanem akár a múltba is utazhatunk egy picit a 40-es, 50-es évek big band stílusaihoz, hiszen azok is megújultak, hölgyeim és uraim, a Tyrus 5-ös jazz szekciója. Elnézést a jelenlévő élő gitárosoktól, akik sosem tudnak abba hagyni muzsikálni, ugye nem tudják befejezni a zenét. Tudják, hogy hogy kell lehalkítani az erőszakosan hangos gitárost? Elég kell tenni a kottát. Rögtön. Rögtön halkan kezdenek muzsikálni. Hát ilyen szépséges jazz és akusztikus gitár hangszíneink vannak. Thank you.
címe, és ott neki, ó, nagyon kedves, a koncerten érzem magam, igazából a workshopnál. Vannak helyszínek, egyébként, ahol így ül a közönség végig. Mondom nekik, hogy tap dance, swing, meg itt swingelek, meg mindenféle csinálok, és így ül. Van, ahol meg eljövök, és tapsolnak minden egyes kis mozzanat után, ez nagyon jól esik. A teljes film a Magyarország nevében, köszönjük szépen. A másik csodálatos hangszínünk ez a steel acoustic guitar. Ezekkel a csodálatos noise-okkal, sose jut eszembe ez a szó, zajokkal, kösz. Itt van Izsó Laci barátom, nagy tartsot kérek neki, aki mindig súg nekem. De mondom, köszönöm szépen. Noise, mindig ezt mondom, noise, de igazából a zaj, nem tudom megjegyezni ezt a szót konkrétan. Bár most jöttem haza, megy Amerikából, lehet, hogy azért van ez, hogy nem tudom. Még vissza fogunk később térni Charlie-val kapcsolatban ezen az amerikai akcentuson. De most kérem, hogy egy picit tényleg vonatkoztassak el, nézzék ezt a csodálatos akusztikus Yamaha gitárt, és hallgassák meg a Super Articulation-nál, hogy ez valóban egy billentyűe, vagy már kezdhetem átvágni magam egy picit, hogy ez egy gitár hangszín. Modern World című dalok nevében. Az akusztikus blues stílusaink is megújultak, hiszen annyi jó akusztikus blues, igazi rattya-rattya dobolások lettek feljátszva, és ehhez tartozó intrók is megújultak. Tehát nagyon sok szép gitár intróink vannak. Igazi Chicago Delta Blues, rattya-rattya, hogy azt mondja. Lenni ezzel a vocal harmonizerrel, hiszen ugye... Lehetek én akár Darth Vader is, de lehetek az ő kedves kislánya is, ugye? Hogy is hívták? Matilda, nem, Ludmilla. Ludmilla Skywalker. Ludmilla, te vagy az én kislányom. Emlékeznek tavalyról, ugye? Akkor volt a Luke, you are my son. Hát most Ludmilla. Igen, apa. Természetesen lehet egy kis gyermekkórus, és ezt mondom, hogy... Csendesen,
hiszen egy oktával följebb tudja, vagy akár... lejjebb tudja. Transponálni a hangomat, a vocal harmonizer, és természetesen különböző 4-3-4-5 tagú vokál kórus lehetek én magam, se őrület. Én sem értem az egészet. Igazából én jó magam még a villanykapcsoló működésével is egy kicsit hadilában állok, de tény, hogy a Blues Brothers is a Blues Brothers in the House, ezt szoktam mondani, igen, a Blues Brothers is a házba került most. Szinte ő zenélt végig. Ismerik azt a viccet, amikor a pozanos viccet, a One Note Samba, ismerik ezt a dalt? Jaj, pa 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 pa. Középrész pedig az, hogy pa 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 pa. Nem ismerik. Jó, majd megmutatom a legvégén. Addig is az 50-es évek rock and roll hang stílusairól. Az új rock'n'roll stílusok, és van egy olyan csodálatos, most ha nézik az ujjamat, ott látják a kezemet, ha minden igaz. Látják a kezemet? Látják, szuper. Megmutatom önöknek, mennyire egyszerű ezen a hangszeren zongorázni. Természetesen leginkább azt szokták kérdezni, jó van öcsém, jók ezek a számok, de mutass már egy jó latin zenét. Hogy szól egy jó bossa nova vagy valami szamba? Hölgyeim és uraim, itt van a Tyros 5-ös legújabb akusztikus, igazi zenekari játéka az egyik latin stílus. Nagyon-nagyon szeretek, hiszen igazi spanyol úriembereket hívtak el tapsolni, gitározni és mindenféle wow, zsamós esély, nem ezeket a szavakat, de más szavakat felmondani. Köszönöm szépen. Ezek a kis tapsok.
És ezek az intrók. Amiktől annyira lehet, hogy ez szó. Jajajajajá, bár tudnám mit jelent, valahogy stenkelik így egymást, hogy... Amaya! Olé! Olé! Gyere már! Tényleg liba bőrözik át. Ennyi basszus gitárosnak kell lenni, mindig a basszus gitárosok viszik el a legjobb csajokat a buli után. De térjünk vissza egy picit a hangszínekre, hiszen a Tyrus 5-ösnek fantasztikusan szép zongora hangszínei vannak. Az S6-os koncert zongorából szemplingelték ezt az akusztik rendet például. Hiszen 76 billentyű van, és tudok zongorázni, még akár teli van ugye a hangszer zongora hangszínekkel, olyan különbözőekkel, amik mind az S6-osnak a szemplingjei, csak éppen egy picit az effektprocesszor és a különböző hangszínbeállítások miatt lesznek ilyen szépek. Még egy ilyen hangszín így szól, az eredeti Concept Grand. Something Got Me Started, viszont itt van egy pop zongora. Sétálom a tetejéhez a hangszernek, köszönöm szépen. Van ilyen hangszínünk is. Tavalyról biztos emlékeznek. Az igazi pop zongora, a Joker világa. Amikor ugye latin zenét játszunk, és ilyen montunókat szeretnénk játszani két kézzel, mondjuk két oktáv távolságban. Ezt a csajok nagyon szeretik mindig hallani. De nekem erre nincs időm, hiszen ugye balkézzel stílusokat játszom. Van egy olyan hangszínem, ugye, ez a cocktail piano, vagy latin piano, ami már egy régi ügy a Yamahánál, hogy már alapból egy, mutatom a kezem, csalok, Rodolfo. Most annyiban változott, hogy egy kicsit power of reality, tehát élethűbb a dolog, hiszen a klasszikus zenészeken kívül, akiknek minden tiszteletünk, hogy olyan csodálatos technikájuk van, hát a könnyű zenében jártas emberkék, ugye azért technikailag azért, tehát annyit, hogy én párhuzamosan zongorázzak pregnánsan és pontosan, arra nagyon pici az esély, megfelelő alkohol mennyisége után még kevesebb. Itt viszont már eleve be van táplálva, hogy esélytelen vagyok, hallgassák csak! A jobb kéz már alapból késik. Bizonyos hangoknál csak. Thank you.
szépséges, olyan hangszínei, amik eddig tényleg csak a motív sorozatban voltak. Szintetizátor kategóriákban. Azért merem mondani ezt, hogy motív, hiszen ez a felső kategóriás szintetizátor, a Yamaha zászlóshajója, nehéz szó, a szintetizátorok között, és a pianinókat ott úgy szemplingelték be, hogy tényleg az ember libabőrös, és azt mondja, hogy hát ez egy öreg fatőkés pianinó. Hölgyeim és uraim, végre a Tájra Szötös is tudja ezt, olyan hangszíneink vannak, hallgassák csak, hogy öröm rajta muzsikálni. Olyan hangok, amik még rendesen hamisak is egy picit. Titkok is kerültek a jövetítésbe, na nem baj. Szóval vannak nekünk úgynevezett Rhodes, igazi Fender zongoráink, és ezek is olyan minőségben vannak szemplingelve, amik eddig csak a tényleg a szintetizátorokban volnak. Sunshine Day, Sunshine, innentől kezdve Sunshine Day-re, tájrazatos Sunshine. És ahogy rá puhul a filc, egy külön minta. Lehet ennyire élethű ez a soft suitcase is. This time is forever.
5-ös immáron tud, hiszen három részre lehet bontani a billentyűzetet, nem csak kettőre, ahogy eddig, bal kéz stílus, jobb kéz dallamok, hanem betehetem akár a stílus kíséretet középre is, jobb kézzel játszhatok fúvós szekciót, vagy bármilyen más hangszint, és bal kézzel pedig játszhatom az eredeti basszusát a dalnak, így lesz aztán valami ilyesmi. Kíséret. Ez egy egészen elképesztő és nagyon fantasztikus újítás. Ez is a zenészek kérésére történt. Így lehet az, hogy a Yamaha bepakolta ezt a funkciót. Alacsonyan szállnak a kábelek fentről. Hát én is meglepődtem, mert szokom, hallottam a Tyrus 5-ös, de hogy egy kábel is így hanyat dobja magát, ez tényleg nagyon nagy öröm számunkra. Természetesen itt vannak ezek a Rhodes hangszínek, dögivel. Ugye Get Down On It, Get Down On It. Van egy barátom, Éliás Gyuszi, aki az Alcatrazban nagyon sokat hallottam ezt a dalt énekelni, következőképpen kapaszkodjanak meg. Kérdőjel van minden mondat végén, bár ugye az énekben nem derül ki. Jössz táncolni, jössz táncolni, jössz táncolni. Így énekelte ő ezt. És van nekünk egy ilyen nagyon szép kis DX7-es hangszínünk, amely az effektekkel egy nagyon-nagyon picit ismét csak megújult. Ismerik biztos a dalt is hozzá, tehát igazi DX7-es, vagy Whitney Houston-t kell játszani, vagy Cserháti Zsuzsi nénit, vagy ugye az öreg T-betűs, S-betűs Charlie bácsit, aki ott volt kint nagyon sokáig. De hogy miért kell neki olyan dalokat írni, olyan, amiben S-betű meg T-betű van Charlie-nak? Amikor rengeteg évet vendéglátózott ő ugye New Yorkban, és úgy maradt a cseje. Hát hazajöttem nagy Amerikából, you know, és az S betű is így sípol, persze sípol neki, mert az effektet persze ráteszik azért, és így szól akkor a csen, figyeljék a T betűket meg az S betűket, gyönyörű, imádom ezt a dal. Zongorája a Vintage Electric Piano is itt van. Thank you.
klasszikus zongorista tanárok a kezünket. Köszönöm szépen Richard nevét. Ez az igazi hanyag, afroamerikai, így kell ezt szépen mondani, afroamerikai zongoristák. Nézzék a kezem. Ezeket szépen ki kellene. Csak hát az nem szólna úgy, ugye? Ahogy Richardsnál. Vintage elektrik piánok. Egy picit a Super Articulation előtt még a klavinet, illetve a csembaló hangzásról, hiszen az ugyan nem újult meg, de van egy úgynevezett Key of Sample nevezetű technológia, ami azt teszi lehetővé, hogy amikor elengedem a billentyűket, akkor is megszól egy másik hangszín, hiszen ugyanúgy ez is a valóság hatalma tényleg, hogy a csembaló elengedi a hangszert, a hurokat, így lehet ilyen életű. Az ötös. És végre itt vagyunk a Super Articulation 2-esnél. Köszönjük szépen Johann Sebastian Bach nevében is. Klasszikus fúl a hangszínünk, amely a Super Articulationről, aki esetleg nem tudna valamit, vagy mindent esetleg róla, arról szól a történet, hogy ha én külön, tehát különböző agogikai, különböző frazeállásbeli, különböző játékmódbeli dolgokra különböző minták indulnak meg. Tehát nem arról van szó, hogy nyomogatok egy gombot, szól a hangszín, hanem különböző hangszín szólal meg akkor, amikor én különböző képen muzsikálok rajta. Tehát mit jelent ez, ha én kötve játszok egy hangot, játszom egy hangot, akkor ő egy levegővel fogja fújni, ha pedig külön játszom hangokat, akkor fújdogál szegény fuvolista, és így lesz az, hogy például egy jazz fuvolánál, ha megfelelő erősséggel ütöm meg a hangot, a képet átváltottam, csak a hangot, nem? Akkor különböző játékmódbeli dolgok is változhatnak, és mindjárt látni fognak, amit én itt nyomkodok, itt oldalt, ezek az artikulációs gombok, ezekkel pedig még élethűbbé tehetem a játékomat. Húppá, lecsúszott. Felcsúszott. Nem felcsúton, felcsúszott. És itt is van egy ilyen, vagy egy ilyen. Csodaszép. Tehát jazz fuvola. Köszönöm szépen, ez Time Goes By. Bizony, megy az... És itt van nekünk egy ilyen szordinos trombitánk is, gyönyörűségesen szól. Azt írtam ide, hogy ensemble funkció. Ez most azt fogom kérni, hogy igazából azt a kivetítőt nézzék, hiszen most négyesre, két hegedűre, brácsára, csellóra. Ne adj Isten, vagy adja Isten, szeretnék hangszerelni fafúvósokra, akkor, vagy szaxofon kvártetre, akkor egyetlen mozdulattal megtehetem ezt, és nem kell külön leírni a kottát, és nem kell arra figyeljek, hogy vajon olyan dolgokat játszom-e, ami lehetséges, vagy olyan dolgokat, ami nem. Hiszen én választottam itt most önöknek egy ilyen vonós négyest, két hegedűvel, egy brácsával és egy csellóval. Ugye alapja véve a
szekciókkal mindig az volt a problémánk, hogy ha választanék mondjuk egy vonóst, mondjuk a stringzek között, mondjuk itt van egy warm string, meleg fiúk, vonósok, mondja, hogy ez a warm strings. Egyébként szépen szól, de ugye mi volt az alapvető problémánk vele? Ha egy billentyűt leütök, akkor megszólal mondjuk 8 vonós. Viszont a kettőt, akkor már 16-on. Ha 4-et mondjuk, akkor 84-32-en ülnek benne. Kicsit kezd nem élethűvé válni ugye a történet, élethűtlenné lenni, nem is tudom, magyarban van-e ilyen szó, kevésbé élethűvé válik a hangzás. Viszont ha szeretnék csak akár egy nagy zenekart, vagy egy kis zenekart, mondjuk én választottam 4 vonost, ugye 2 hegedű, brácsa, cselló, és azt mondom, hogy kiválasztok innen alulról, itt pörögnek ilyen beállítási lehetőségek, hiszen 2-es fogásokat is játszhatnak a fiúk, de én most szigorúan megmondom nekik, hogy ők csak egy-egy hangot játszhatnak, ez a 4 hang nyitva legyen, és minden part, tehát minden egyes sáv be legyen kapcsolva, mondjuk újra triggerelve. Most a triggerelésben nem megyek bele, hogy mit jelent, ha valakit érdekel, majd elmondom a workshop végén. Fölül látják a zongora billentyűzetet, első hegedű, második hegedű, brácsa, cselló, így megyünk szépen lefelé. Ha egy hangot játszom, azt játsza mindenki. Természetesen egy oktával eltolva van a cselló a brácsához és a hegedőhöz képest. Ha 2 hangot játszom, akkor már szépen megosztják, mindenki húzza a maga helyet, de duplán. Ha 3 hangot játszom, akkor a csellista szegény játsza az egyetlen hangot, ami különböző a többiek közül, és ha 4 hangot, akkor pedig... élethű, bonós hangzás lenni, hiszen minden a legalsó szólamom az a cselló lesz, és így tovább mennek szépen fölfelé a szólamok, pedig egy 5. hangot bejátszom, hopp, akkor az egyik hangot kivette, hiszen nem engedélyeztem most neki, van rá lehetőségem, hogy 2-es fogásokat játszanak, viszont így aztán, ha én, miért jó ez nekem, ha én komponálok egy vonós, 4-es vagy egy fúvós hangszerelést, és kiküldöm én a kis Cubase-emre mondjuk a számítógépen, mondhatom a Cubase-t, a Steinberg termék, és az is Yamaha, nem csinálok plusz reklámot senkinek, és Cubase-emre kiküldöm a kis kotografikai programba az én vonós 4-esemet, amit itt fölvettem MIDI-ben, akkor ő külön csatornákra szépen szétosztja, és a kotografikai programon már csak nyomtatnom kell a fiúknak a szólamokat. Így lehet ilyen gyönyörűségesen élethű egy vonós 4-es, úgy, hogy nem kell figyeljek arra, hogy valóban hangszerszerű dolgokat játszom el. Szekciót, mondjuk akár legyenek mondjuk ezek a fiúk, a részfúvósok azok, mindig baj van. Ugyanis még nagyobb baj lehet velük, hiszen van egy ilyen fül fölül, hogy humanize, ha megnézik, emberibbé tehetem az ő játékmódjukat. Például időben eltolhatom egymástól őket. A szaxofonos kicsit be van rúgva, 3 egységgel arrébb csúszik, mint a többiek. Elő egy picit késik. Tehát például azt mondom neki, hogy hopp, el-timingolom mondjuk őt, ő mondjuk legyen 6-8 egységgel, első trombitás, ivott este valamit a buliban, innentől kezdve, na még egyet, többieket pedig beállítjuk mondjuk pontosra, ők igazán időben fújnak, ahogy én leütöm a billentyűt, úgy játszanak.
Ez annyira késik ez a trombitás, hogy gyakorlatilag nem is hallom. Picit visszaveszem. Nagyon együtt vannak ezek a fiúk. Na, egy kicsit akkor. Timing. Igen, most megszületett. Ahogy az kell szépen. Vagy éppen el is hangolhatom őket, és azt mondhatom, hogy... Jó kis hamis fiúk lettek. Szóval mindenféle dolgot meg tudok csinálni ezzel a funkcióval. Panorámázhatom őket, beválogathatom a szekciókat is. Zenészeknek, hova irányítok? Ide. Zenészeknek, hangszerelőknek egy nagyon-nagyon komoly új funkció, ensemble funkció, azaz zenekari játékra. Sikerül visszaváltani a HDMI-re, akkor folytatnám. Szalma bála vagy széna, micsoda? Nudli. Megmutatom önöknek a kijelzőmet is. Az én kijelzőmön közben ez látszódott, ugye, hogy a vonósokat így tudom állítani, természetesen lehetnének többen is a fiúk. És van egy új funkciónk, ezt úgy hívják, hogy Organ Word, azaz öt különböző fantasztikus nagy orgonát beszamplingeltek a mérnök urak. Például ezt a nem mond orgonát, így szól ez, hölgyeim és uraim. Így tudom a regisztereket váltani, és elutazhatok akár a régi jó öreg Balatonra. Igazán élethűvé tehetem ezt a balatoni is hangzást, hekkes hangzást. Van egy ilyen régi orgonánk, ő pedig így szól. Aztán van ez a fehér orgonánk, aminek szintén a beállításait, de messzire tettem ezt a laptopot, ennek a fehér orgonának a beállítása is az eredeti panelek látszódnak, fotózták le. Házasság kötőtermek kedvenc hangzása. Nekünk ilyen színházi orgona hangszínünk is. Láttam azt a londoni, illetve angliai, ez nem is londoni volt, hanem angliai egyik város ilyen falvacskájában volt egy orgona, amit felvettek. Hatalmas orgona, így nézett ki. És egy ember, aki az orgona paddal együtt így emelkedett ki a sejből, nem is életemben nem láttam ilyet. Fantasztikus hangja a hangszernek. És természetesen egy ilyen formán tudjuk editálni. Nagyon szép a grafikai képe is a Tyrus 5-ösnek. És természetesen itt van az igazi nagy orgonánk, a Cathedra Organ. Amellett, hogy természetesen rengeteg különböző orgona hangszín van a hangszerben, de ezek most úgy szólnak, ahogy azoknak igazán szólniuk kell.
vagy ha kinyitom a regisztereket, akkor pedig így szól a hangszer. Tényleg nagyon köszönöm a türelmeket, a DSP effektekről szeretnék beszélni, hiszen csak az újdonságokról tudok beszélni önöknek, mert ha igazán bele szeretnénk abba látni, hogy mit tud a erőszötös, az kell lenne két nap, akkor ilyen vacsorát kell, vagy nem tudom, milyen pokrócokat kellett volna hoznunk. Most csak így röviden tényleg az újdonságokról. Új DSP effektek vannak a hangszerben. DSP effekt nélkül így néz ki a gitár. Pedig mondjuk ezzel a jó kis Fender kombóval. Típusú mezabugi például. Van nekünk Rolandos, régi, köszönöm szépen, Rolandos régi jó öreg jazzgitár hangzásunk is. Marshall hangzásunk is. Lelkem éljen, mindenki rocker, azt mondta nekem valamelyik zenész. Csodálatosan szólnak. Ideje. És van nekünk ilyen szépséges wow pedálos effektünk is, amit természetesen az expression pedállal is tudnék irányítani, de én rábíztam a billentyűre. Csodálatos hangszínek. Hölgyeim és uraim, a Tyros 5-ös Power of Reality. Még egy újdonság van, egy új funkciónk, az audio recordernek az új funkciója. Van nekem egy szép dalom, Amazing Grace, Susan énekelte föl Németországban. És ezt én el tudom muzsikálni, ugye a multipad kontrollerrel, ezt ígértem. Viszont minő újdonságokat fog még
tartogatni, ma ezt mindjárt kiderítem. Behívom ezt a dalt. Itt van a kis dalocska, picit hangos volt, szüzentel, egy picit le is halkítom. És azt mondom, hogy elindítom ezt a dalt. Na jó, ettől azért lehetünk hangosabbak. Van arra lehetősége, hogyha túl lassan énekelt volna a hölgy, akkor én time stretchelhetem a hangját. Már is gyorsabban kell musikáljunk. Anélkül, hogy megváltozott volna, ugye a hangmagasságra ezek a régi gazettákra, amikor az ember úgy betette egy kicsit az ujját, akkor elkezdett nyávogni. Most megváltoztattuk a tempót, és változott a hangmagasság is. Itt változtathatjuk a tempót, time stretch, nem kell hozzá számítógép, ez nem egy újdonság, számítógépen már meg lehet tenni, de itt onboard ezen a gyönyörűséges színes kijelzőn megtehetem azt, hogy beállítom a tempóját. Vissza is teszem az eredetire. Viszont zenészek vagyunk, hát tudjuk, hogy D-durban nem muzsikálunk, ugye? Mert bizony, D-be még alszunk. Akkor legyünk mondjuk egy picit följebb, mondjuk S-durba. Látják azt a pitch shiftert, most, amit nyomogatok erőszakosan? Na ez most itt nullán volt, akkor éppen D-durban szólt Susan hangja. Fölteszem S-durba. Meg semmi. És megtehetem azt, hogy D-durba volt, akkor C-durba is leteszem mondjuk egy kis szekunda lejjebb. C-durba megfázom, hogy nem kigyakoroltam el. Kicsit öblösebb lett a hölgy hangja, de igazából nem változott. Sőt, megtehetem azt is, hogy például eléneklek önöknek egy gyönyörű rocky számot. Látják? F-dur rocky. Hát hajrá! Igen, mindig ez van, hogy a hölgy kezd énekelni, nem baj, megpróbálom még egyszer, hát ha. Jó, akkor most jön az a bizonyos vocal cancel. Látják? Kiírtom a középső frekvencia tartományokat. Most figyeljenek! Csak én nem tudom ezt a dalt sajnos, de tényleg, hogy jó ötlet lett volna, hallgass! Adjanak egy pendrive-ot, dugjuk be ide, legyen rajta a kedvenc zenéjük, vágjuk le róla az éneket, és lehet karaoke-zni hangszeren, on board, 90%. Tehát tudnak olyan felvételt mutatni, aminek pont nem a középső tartományát fogja kivágni, de nagyjából úgy hallatszódni fog, igazából még karaoke-zni is lehet vele. Vegye föl, de ha hakni, akkor 10%-ot kérek belőle. Tényleg? Ez az új audio funkció, amiben én transponálhatok
éppenséggel megszüntethetem az éneket, vagy az idejét is változtathatom. Viszont ezt most itt visszakapcsolom. Ha minden igaz a HDMI-re. Gyors vonati felár. 150 forint gyors vonati felár. Gyere, még nem erőj most. Ez az. Most valami villan. Ez nem az. Megvárjuk a HDMI-t. Igen, és egy pár mondatban szeretném... De jó, így is. Szeretném egy pár mondatban azt fogadni, hogy a segítség magára felkérdezik. A technika is, hogy miről orvos szó, nem most csak. Így kell befejezni egy turnét egyébként. Most szeretném. Érzem, hogy Kettő perc türelmet kérem még, rögtön visszaváltok. De ha nem sikerül, akkor inkább muzsikálok önöknek valamit, mondjanak egy számot. Valószínűleg nem fogom tudni eljátni. 86. Azt tudom, 180? Ismerik azt a... Na, azt inkább nem. Inkább nem, az nem workshop. Most. Megszületett. Köszönöm a türelmet. De pár mondatban összefoglalnám, mi történt itt. Ebben a tájhozszörgésben. Kitől örülök én ennyire ennek a hangszernek? Most már látják a képet? Most látják a képet. A tájhozszörgés. Először is 61 minetes verzióban. 76 minetes verzióban. Kinézzük ki együtt. Ő a pici, ő pedig a nagy. Ezt nagyon szeretem változatni. Nézegetni az arányt. Ugyanaz a tudás, csak egy ilyen nagyobb verzióban. És természetesen, ez nagyon fontos. Itt van ez az XL verzió, amikor vannak speakerek és van egy mélyláda is. Van még egy meglepetésem önöknek. Ez itt kérem. Győrbe azt mondta nekem egy úriember. De figyelj, megvettem a Tyros 3-ast is, megvettem a Tyros 4-est is. Nagyon nagy gáz. Most már mondd meg a főnökeidet, legyen benne óra. Mondom, micsoda? Óra. Miért nincs benne óra? Ott vagyok a buliba, érted? Mennyire igaza van? 3/4, így nézegetem az órámat. De az nagyon csiki. Hölgyeim és uraim, itt az óra. Persze ez nem egy óra, hanem egy wifi. Csatlakozási lehetőség, egy wifi router, kicsi routerke. Ami azt jelenti, hogy ha én ezt bedugom a hangszerbe, akkor az iPodommal, iPhone-ommal, meg iPad-emmel, meg a minden iOM-mal én össze tudom hangolni a jelenlévő wifi interneten keresztül, és az ügyes mérnök urak beletettek egy applikációt, és meg kiírja az időt is. Tehát itt az óra, hölgyeim és uraim, a Tyros 5-ösben. Volt nekünk ugye audio stílusaink, amelyik gyönyörű szépségesen szóltak a feldobolt, fel percussionözött, fel ütőhangszerezett és felénekelt szavaktól. Volt gitár hangszínünk, amik nagyon szépen szólt, zongora hangszíneink is új. Ah, itt van, Yamaha zongorán játszik a Muppet Show-s. Látják? Yamaha. Tényleg Yamaha játszik. Voltak pianino hangzásaink és természetesen roccok. Különböző klasszikus hangszerek Super Articulation 2-essel, volt egy Ensemble World, ez a zenekari és hangszerelői munkához elengedhetetlen és nagyon hasznos funkció, és természetesen az orgonák. És azt kell, hogy mondjam, hogy így kell kinézzen egy panel, amit én szeretek editálni, a DSP effekteket, az eredeti hangszereknek a editor ablakai. Az audio funkciónk, a Tyros 5-ös, valóság hatalma. Én nagyon szépen megköszönöm
hogy itt voltak velem. Remélem, hogy gazdagabbak lettek információkban legalábbis, és jól érezték magukat. Nagyon szépen köszönjük a meghívást a Vereckei Zoliéknak és a Szent Anna hangszerüzletnek. Köszönjük szépen Vetés Imre úrnak is, hogy létrehozta ezt a workshopot. Szeretettel látom Önöket a kérdéseikkel. Köszönöm szépen!